Képzeld el, hogy 1241 tavaszán Magyarország sorsa néhány nap alatt eldől. A mongol hadsereg, a világ addigi legfélelmetesebb gépezete, átkel a befagyott Dunán, és olyan pusztítást végez, hogy a krónikák szerint ember nem maradt, aki temethetett volna, de mi az igazság? Tényleg olyan legyőzhetetlenek voltak? Miért zuhant össze az ország ilyen gyorsan? És hogyan élte mégis túl? Ebben a videóban a tatárjárás rejtett, kevésbé ismert történeteit mutatom be, forrásokra támaszkodva, de emberközelien. Első. A mongol stratégia, amit a magyarok sosem láttak jönni, a legtöbb ember úgy képzeli a mongolokat, mint fékevesztett lovasnyilazó hordákat. A valóságban ők voltak a középkor legjobb logisztikusai és felderítői, kémjeik már 1235 körül felmérték a magyar folyóátkelőket, a Kárpátok hágóit, sőt azt is, hol van jó legelő a lovaknak. A döntő különbség, a mongol hadsereg egyszerre volt gyorsabb, mint bárki, és jobban szervezett, mint bármely európai hadsereg, amikor 1241 márciusában Batu Kán és Szubotály betörtek az országba, már pontos térképeik voltak. A magyar sereg ezzel szemben szétszórt volt, és a nemesség csak késve vonult fel, nem azért, mert gyávák voltak, hanem mert a királyi hadszervezés egyszerűen lassú volt. Ez a rendszer Béla idejében még mindig a 11. századi logikára épült. Második. A Mohi csata, ami már az első pillanatban eldőlt, a Mohi csata sokak fejében hatalmas, kiegyenlített ütközetként él. A valóság ennél jóval kiábrándítóbb, a magyarok erős tábori állást építettek, de a mongolok éjjel támadtak, tűzijátékszerű robbanóeszközöket és ként használva füstképzéshez. A krónikák szerint égett a levegő, a támadást két irányból indították, miközben a magyar tábort védő paliszádorrés keletkezett és a mongol nehézgyalogság betört. Igen, ők nem csak lovasok voltak, kődobokkal felszerelt ostromosztagokat is hoztak, ami Nyugat-Európában ekkor még ritkaság. A magyar seregben ott voltak Európa legjobb nehézlovasai, de a csata több okból is veszett ügy volt, a terep szűk volt, a sereg nem tudott egyszerre kibontakozni, és a mongolok több hullámban támadtak, fárasztva az ellenfelet. Béla király testőrei szó szerint kilöpték a tömegből, hogy túlélje, így tudta később megmenteni az országot. Harmadik a mocsármitosz, tényleg belesüppettek a magyar lovak. A modern kommentek egyik leggyakoribb kérdése, hogy a nehéz magyar lovasok nem süllyedtek el a mocsárban, amikor a könnyű mongolok igen. A válasz, ez az állítás több helyen félreértés, a 13. századi magyar lovak nem voltak hatalmas, páncélozott normand csatalovak, sokkal inkább alföldi, edzett harci lovak, teherbírással, de nem extrém tömeggel. A mongol lovasok is használtak fémlemezeket, balkhasi és lamellás páncélt, a könnyű lovasság csak a hadsereg egy része volt. A mocsárba süppedés inkább arra utal, hogy a magyarok tudatosan kerülték a mély részeket, míg a mongol előrenyomulás egy bizonyos helyen rosszul választott terepszakaszt, és a legfontosabb, a mobilitást nem a ló tömege, hanem a terepismeret döntötte el. A magyar könnyű lovas csoportok, például a kunok, sokszor jobban mozogtak mocsaras területen, mint az üldöző mongol csapatok. Negyedik. Miért pusztítottak annyira? A tatárjárás egyik legfelkavaróbb kérdése. Miért taroltak végig az országon olyan brutálisan? A válasz kettős. Első hadászati cél, a mongol stratégia része volt a totális terror, ezzel akarták elkerülni a részleges ellenállást. Európában senki nem tudott mit kezdeni azokkal a módszerekkel, amikkel a mongolok városokat vettek be, kőhajítógépek, kínai eredetű robbanóanyagok, ostromtornyok, mind gyorsan és hatékonyan felállítható. Második társadalmi szerkezet, a magyar falvak 1241-ben gyakorlatilag nyitott települések voltak. Nem voltak városfalak, erősített udvarházak ritkán, a mongol lovasrajok egy hét alatt több megyét is feldúlhatnak úgy, hogy senki nem tudja őket megállítani. Ugyanakkor a krónikák azt is elmondják, ahol erődítés volt, ott sokan túlélték. Esztergom például nem esett el, mert kőfalai voltak. Ahogy Székesfehérvár sem, a mocsár miatt megközelíthetetlen volt. Ötödik. Miért vonultak el olyan hirtelen? A nagy magyarázat, az emberek többsége úgy tudja,
A Nagy Kán halála miatt hívta vissza a csapatokat a mongol vezetés, ez részben igaz, de a történet ennél árnyaltabb. A mongol elitnek döntést kellett hoznia, és Batu Kán nem akart azonnal visszamenni. A kelet-európai hadjárat logisztikailag is kezdett túlfeszülni. A magyarországi tél, amely 1242-ben különösen nedves volt, szinte járhatatlanná tette a Dél-Dunántúlt. A krónikák szerint a lovak térdig a sárba süllyedtek. Ez nem katonai vereség, hanem ökológiai akadály volt. A mongol hadsereg egyszerűen nem tudta fenntartani magát. A kivonulás után az ország romokban hevert, de Béla király ekkor hozta meg azt a döntést, ami miatt második honalapítónak nevezzük. Várépítési programot indított, amely gyakorlatilag új korszakot hozott a magyar hadszervezésben. Hatodik a tatárjárás pozitív következményei, igen, voltak, hihetetlenül hangzik, de a tatárjárás után Magyarország történetének egyik legdinamikusabb újjáépítése kezdődött, 20 év alatt több mint 100 kővár épült, a király betelepítette a kunokat, akik a későbbi magyar könnyűlovasság alapjai lettek, a városok szerepe nőtt, megjelent a polgárság csírája, külföldi telepesek érkeztek, németek, vallonok, új technológiákkal. A tatárjárás így paradox módon épp azzal, hogy romba döntötte az országot, elindította azt a folyamatot, amely később Mátyás korára Európa egyik legjobb haderőjét alapozta meg. A tatárjárás a magyar történelem egyik legsötétebb, de egyben legtanulságosabb fejezete, egy korszak vége és egy új, erősebb korszak kezdete, és ahogy a történelmet figyeljük, nem a katasztrófák döntenek el egy nemzet sorsát, hanem az, hogyan tud újjáépülni utánuk. Ha tetszett a videó és szeretnél hasonló, forrásokon alapuló történelmi tartalmakat, iratkozz fel, és jövök a következő mély merüléssel.